No, no, it's not what it looks like. I swear. I wasn't going to hurt you. I just needed, well, blood. There, in the dim firelight, you see him for what he really is. A vampire, a slave to sanguine hunger. Igen, ő ilyen vámpír spawn. Ugye ő gyűjtögeti össze a nagy vámpírnak a ilyen áldozatokat. Megpróbáltak kiszívni a vérünket. Igen, volt egy olyan játék, ahol kapott egy karót, hát és belehalt. Igazán nem szállítottam, hogy véglegesen meghal, de igen, meg lehetne ölni. I can't believe I didn't see it. We even found the boar you snacked on. Igen, megtaláltunk az út közben egy vaddisznót, ugye, mert igazándiból nem olyan nagy tehát nem muszáj neki embervért inni, és akkor ilyen állatok vérit iszogatta. Nem tudom, hogy életben maradáshoz is kellene neki a vér, vagy csak hogy ne legyen ilyen kókat. Vagy hogy mondjam, how long since you killed someone? Days, hours? Hát ez olyan bunkó egyébként szerintem. Hát vagy 3-as. Megöljük? Add neki a véred. Vagy 3-as. Hát nem is tudom. 1-es. Kell nekünk Astarion egyébként? Kell. I can't believe I didn't see it. We even found the boar you snacked on. It's not what you think. I'm not some monster. I feed on animals. Réten, hogy egy állatokat deer, kobolds, evett whatever I can igazándiból. get. I'm just too slow right now. Too weak. If I just had a little blood, I could think clearer, fight better. Nem akarom. Please. A Akarjuk. strange sensation courses through you, and your companion's mind unfolds, secrets half revealed. Why didn't you tell me? I don't care how much you need. You are not drinking my blood. Elicited wisdom, pushing to his mind, searching for the truth. Nem tudom, egyébként ez én nem akarok ilyen lenni, hogy itt kotorászni az agyába, és akkor hát, ha megtudunk valami többet. Én valahogy úgy szeretném, hogy inkább ő mondja el magától. Vagy nem akarok neki vért adni. Ennél tényleg nem volt feltűnő, hogy vörös a szeme meg a foltok a nyakán. Adj neki, 1-es. I don't care how much. Az a baj, hogy akkor meg kapunk egy debuffot, nem? Tehát ilyen gyengébbek leszünk. Nem akarok gyengébb lenni, hogy ő erősebb legyen. Hadd másszon meg, neki hadd másszon meg. Az még egy szép jelenet lesz. Why didn't you tell me? At best, I was sure you'd say no. More likely, you'd ram a stake through my ribs. Igen. No. I needed you to trust me. And you can trust me. I believe you. You tried to bite me. How can I trust you? Leave. If I ever see you again, I will kill you. Esetleg a 2-est mondjuk neki. Nem lesz el gyenge. Ha valami mínuszt kap egyébként, ha kiszívja a vérünket. 1-es. Mert csak érdekel már a 2-es, hogy mit csinál amúgy. Nem gondolom, hogy a 2-es olyan rossz választás lenne. Jó, kapsz valamit, de az ilyen bagatel. 1-es vagy 2-es? Vagy 3-as? Ja, 3-as. Try to bite me, how can I trust you? Nem 3-as. Jó, megnézzük a 2-est. Because we don't have a choice. Not if we're going to save ourselves from these worms. I need you alive. You need me strong. Please. Én románcot akarok. I swear. I'll be well, you'll be fine. And everything can go back to normal. Jó, hát ha ilyen aranyosan kérted, akkor... Are you mad? No! Fine, but not a drop more than you need. Alright, but go too far and I will drive a stake through your chest.
A kettes az olyan azt mondom, hogy oké, nézzük meg a kettest. Alright, but go too far and I will drive a stake through your chest. Ah, of course. Adok egy apróvat. I shall be gentle as a babe. Let's make ourselves comfortable, shall we? Egyes. nem egyes. Odgár, oké. It's like a shard of ice into your neck. A quick, sharp pain that fades to throbbing numbness. Your breath catches, your pulse quickens. Milyen szaga lehet Odgárnak amúgy? Persuasion, that's enough. Strength, push him back. Melee attack, grab the stake and drive it into his heart. Hát végül is ezt mondtuk neki. Nem szeretek hazudni. Azért erre a látványra felkenni ott a tűz között, így Shadowheart így alszik, így felnéz. Oké. Vagy Wyll így, oh shit. Azért erre felkelni. Én megpróbálom magamról lelökni ezt az embert. De vajon akkor jó lesz neki? Vagy Gale? Ez csak egy rossz álom. Még lehet, még az a szerencséjük, hogy nincsenek ilyen quick time eventek, tudod, hogy most így nagyon gyorsan kéne tönteni, mert megöl. Mert már rég megölt volna, már annyi vérünket kiszívtam, még itt filozofálgatunk. Egyes. De a kettes az jobb, egyébként nekem barbárként. Kapuvári! Csak ölelkezünk itt a tűz mellett. Na, kapuvári, push him back. Plusz 4 strength, 7-es DC. Hát egy 3-at csak megdobunk. 4-et. Oh! Egyves udvariasabb, de barbárok vagyunk, nem vagyunk udvariasak. Amúgy úri emberek vagyunk, de ezért mégis próbáljuk meg karakterben maradni. Jó, elég lesz koma. That was amazing. Ahogy milyen király, most meg lehetne ütni. My mind is finally clear. I feel strong. I feel happy. Király. Melee attack his guards down, grab the stake and drive it into his heart. Most kéne tényleg azt most megölni ezek után. I don't. That felt wrong. I'm looking forward to seeing you fight. Szerintem ez jó amúgy. I'm looking forward to seeing you fight. Ezek a méretarányok. Ó, hogy jó lesz. Hát tényleg ez Astarionnal románcolozottának egymás mellett. Hello kicsi. I'm looking forward to seeing you fight. Szerintem is az egyes. Shouldn't take long. So many people need killing. Now, if you'll excuse me, you're invigorating, but I need something more filling. This is a gift, you know. I won't forget it. You watch as he stalks towards the forest, stronger, more confident, ready to hunt. Ready to hunt. Romance lesz. Hát eddig Shadowheart akart Shadowheart kacsingatott ránk. Aztán olyan ráugrik a csípőjére, szép lesz. Meg majd amikor Odgár szétett lábakkal. És akkor így alulról így a kamera. Volt olyan részünk. Nem szép látvány egyébként. Előző játékban Lae'zel románcolt. Csak Lae'zel kicsit félre mentek a dolgok. Mert összekúrt Mizorának hívják az ördög csajt. Mizora, azt hiszem. Akarok hülyeséget mondani. Sikerült így összekúrniuk, és akkor Lae'zel soha nem felejtem el Odgár heréjét. Azt én is. Viszont a végén az nagyon jó volt szerintem, mert Karlakkal így elfutott a pokolba, és az így tökre ilyen volt, ilyen filmszerű, hogy akkor Odgár meg Karlach így befutottak így a Jaj, a Mizora. Beszéljünk vele.
Good morning. How do you feel? Jól vagyok, édes. I'm fine, I just... Hogy aludtál, vadmacskám? I'm fine, I just feel a little woozy. My neck hurts, how do you think I feel? I feel awful, we won't be doing that again. I'm fine, I just... Hát szerintem ez így tök normális. I'm fine, I just feel a little woozy. Az rágott be, hogy nem maradt hűséges Odgár. Hát de Odgár az ilyen szabad elvű. Hát most engedte izének is, kiszívja a vérét. Puszi, édes. Like my good self. All of a vampire's hunger, but few of their powers. Jó, tehát az éjszakán vadmacskám. Is that how you can stand in the sun because you are not a true vampire? Igen, elmondta, hogy nem egy igazi vámpír, úgy mondtam, ilyen vámpír szolgáló, vagy ilyen fél, nem tudom, vámpír spawnokat minknek lehetne mondani. Any other drawbacks I should know about? Pity. I thought you would be more powerful. Pity. Is that how you can stand in the sun because you are not a true vampire? Oh no. I should be cinders in this light. I hadn't seen the sun for 200 years before we crashed here. Az igen, 200 éve nem látta a napot. Or something wants me alive. Igen, és valamiért most nem égeti a nap. The rules. Standing in the sun, wading through a river, wandering into homes without an invitation. They're all perfectly mundane activities now. As for my other quirks, well, we can figure those out in time. De hogy tényleg milyen lett 200 évig nem mehetsz ki a napra. Aztán most meghirtelen megint mászkálsz így napközben. What's causing this? The mind flayer parasite? If I can help, just ask. We are in this together. Figure them out quickly. I don't want any surprises. Ja, legyünk ilyen brók. If I can help, just ask. We are in this together. You're such a sweetheart. Vadmacskám. I'm just glad you're being sensible about these. Tényleg Astarion románc. I was worried people might turn up with torches and pitchforks. Although there's still time. Oh. A többiek is. Vampire. Well, that explains the pallor. Given our group's nature, I don't see much harm. We're each monsters in the making, after all. Yeah. And I'm way too hot to touch. Jaj, azt hiszem egyébként ki lehet sweetheart, szívecske. Az, hogy Astarion nem mész, akkor ki lehet szívni nézének is a vérét, nem? Karlachnak, vagy akkor megégeti talán? Hogyha megpróbálja ki szívni. Itt véd be. Enough, we need him. Like it or not, I trust him, he won't hurt us. If you don't like it, you can leave. If you don't like it, you can leave. Yeah, I'm way too hot to touch. Ez izének mondana Karlachnak egyébként. De nem tetszik, akkor elmehetsz. Enough, we need him, like it or not. I trust him, he won't hurt us. Kettes? Nyomjuk a kettes, nem is én egyesen vagy kettesen gondolkoztam. Karlach megégeti, Gale meg ilyen savas. Ja... Karlachnak mondaná. Akkor legyen kettes. I trust him, he won't hurt us. Quite the opposite. I'm here Will in the spirit disapprove. of openness De azt én approválta. and honesty to work together as a team. Maybe we could get him to wear a bell. Dissuade any nighttime prowling. Románcot. There now. We're all friends again. Shall we go? There's a long day ahead of us. Románcot? Nem úgy van az? Majd alakulnak. Igen, ezt a hullát meg elhoztuk. Ezt a hullát meg mi csináltuk, de... És hát nem mit csináltuk, mert eltüntettük. Oké. Na, Gale. Gale, tudod így... Nem akarok izélni, de így este felkeltem így hajnalba. Láttam dolgokat. Already feeling better. My condition likes being ignored as little as I do. I must consume another artifact. And soon.
hogy az állapot ignorálva lett, hogy ő is. Fú, ez a csávó egyébként. Give a Gale a magic artifact. Nem akarok. What will happen to this item? Should I give it to you? The items you want are more used to me unconsumed. You can't have anything yet. You can't have anything yet. Nem tudom, tudunk neki most adni? Jó, adjunk neki. Olyan, mint egy ilyen hisztiző gyerek. Na igen, megint hisztizik, és tényleg. Nagyon valami, mit adjunk neked? Most egész sok itemet sikerült magunkra aggatnunk. Én fegyvert nem adok neked. Majd olyan, the wearer dashes, take a similar action during combat, they gain 3 lighting charges. 247, az nem rossz egyébként. Kard meg csak 130-ot, adjuk neki a kardot. Csak 65-öt, dancing light. Ja, lehet, hogy ezt a szelónéset adom neki. Mert ez olyan, hogy heal-el, viszont sleepbe vágja. Hát, hogy ezt megkapod, az olyan nem igazán. Vagy hisztizik, vagy az exéről magyaráz. De macskájáról beszélhetne. Jó, donételjünk. Thank you. Ó, egyből kivirult. Amúgy már csak azért kéne Gale-nek a sztoriát csinálni, hogy ne egye meg az összes magic artefaktunkat. Good gods. It hardly has any effect. Bedobbant a szíve. Mercy on us all. Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. Go on, you are among friend, there is no need. Most mindenkiben ilyen előtört egy ilyen őszintesség roham. Srácok, én meg Dark vagyok, nem tudom, van ez az érzés, hogy így meg akarok ölni embereket. De eddig csak úgy reagálták le, hogy ezek teljesen normális emberi érzelmek. Go on, you are among friends, there is no need, I trust you, Gale. This better be good, we waste a small fortune on you already. De hogy tényleg ezért kellett valami olyan végigjátszás, hogy ilyen legköcsögebb, kecibb válaszokat választani állandóan. Jó, go on, you are among friends. I might just be about to remedy that. Apróválta. You have to know who I was. You have to know who I really am. What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself. Ugye elég tehetségesebb a varázslás témába. The goddess Mistra. She revealed herself to me and she became my Felkeltette teacher. Mistrának az érdeklődését. In time she became my muse. Ő lett a tanára, And later even my lover. és utána meg a szeretője lett. Are you telling me you made a love to a goddess? Bold. Few would dare to reduce the goddess to their muse. I don't believe a word of what you are saying. Are you telling me you made a love to a goddess? Oh yes. We enjoyed each other's company. Yes. Body, mind and soul. But even so I desired more. Oh You yes. see, no matter how powerful a Mindent wizard we csináltak. mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mistra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. How exactly did you try to cross those boundaries? You tough, you know better than Mistra. You are more the fool than I tough. I applaud your ambition. A bunkó válaszokat lehet adni. How exactly did you try to cross those boundaries? Igen, hát hogy Mistra igazából visszafogja ezeket a varázshasználókat, hogy legyen egy, gondolom, egy keret, hogy ne tudjanak így elszabadulni. How exactly did you try to cross these boundaries? I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. She only smiled and told me to be contented. Inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied.
So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? I'm intrigued with tell me all. We can go over that later. Straight to the sordid. Persze hát mondja igazándiból, nem? Mondjon el mindent. Very well. Here goes. Fú, alig várta. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower. A Okay. flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. Okay. He almost managed, but not quite. His entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms, until the day Mystra returned. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Or so I thought. Until, in the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Igen, igazából azt mondta, hogy volt egy faszi, egy ilyen repülő toronyba, aki egy istenné akart válni, és akkor megteremtett egy olyan varázslatot, vagy ilyen, nem is tudom, minek mondjam ezt, na mindegy, egy ilyen nagyobb varázslatot, mint amit most ismernek, és igazándiból, ha jól értettem, akkor így nagyjából szétrombolt mindent, és utána megjelent Mystra, és akkor ő ugye ezt összerakta. De nyilván keretek közé foglalt ezeket a dolgokat, hogy ne legyen ilyen káosz, és akkor Gale úgy gondolta, hogy ez tök jó, meg ugye úgy gondolja a legtöbb varázshasználó is, gondolom. Viszont találkozott valami könyvvel, ami az leírja, hogy talán egy ilyen kis darabját ennek a káoszos varázslatnak, hogy meg lehet szerezni, és akkor meg ezt, vagy azon gondolkozunk, hogy mi lenne, hogyha ezt így megszerezné. What was the answer to that question? I guess you rolled out flour and chocolates all together then. So your grand plan was akin to emptying a cup of water in the sea. Brilliant. What was the answer to the question? The answer was to try. The outcome was to fail. Okay. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mystra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Igen, megszerezte ezt a könyvet. Here. Place your hand over my heart. Let me show you. Király ez a kesztyű, írik Odgárhoz egyébként. As you realize Gale is letting you into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book, bound, and suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And God says it ever hungry. Igen, akkor van egy feje. Igen, ugye ezt a könyvet megmutatta neki igazán, de vagy ebben nem voltak lapok meg semmi, és akkor igazán nem volt csak ilyen hatalmat, egy ilyen mérhetetlen hatalom van benne. Yank your hand away. How are you still alive? Gods, why show me this? All this time I've been traveling with a master. How are you still alive? Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Oké. Nem öltem meg, csak ez a kezdet volt.
This netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, it remains quiet. Were it ever to fully destabilize. Igen, ezért kell neki mágikus ütemeket így azért magába szívnia, hogy így elnyomja ezt az erőt. Go on, you will die. I don't think I want to hear this. Mindenki you will die. Hát mondjuk neki, ugye nem fogyaszt elég izét, ilyen mágikus ütemeket, akkor meg fog halni. Rather worse, actually. A kicsit rosszabb azt mondja, hogy fel fog robbanni. I know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, it'd level a city the size of Waterdeep. Hát ilyen város szintű robbanás lesz. Ilyen kisebb atombomba. Is there nothing we can do? I trust you, Gale. You should have told me right away. Unbelievable. Did you ever think what would happen if the tadpole got the better of you? By right, I should kill you. Is there nothing we can do? We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this, it must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. Igen, el lehetne most küldeni egyébként. We have come this far together and we will continue on together. That's how it will be. If we were to part ways, where would you go? Merre menne? Hát igazából csak kíváncsiság, mondja, egyest akarnám neki mondani. Nem akarom elküldeni, miért akarnánk elküldeni? Csak olyanra mit mond, hogyha ketté válnak, akkor merre menne. Once I'd step out of the protective aura of the artifact, it wouldn't be long before the absolute overtakes me. Ja, értem. I'd never let that happen, so I'd aim for a swift end. Ha elmegy, ugye akkor nem védi meg az artefakt, és akkor igazán irrited lesz belőle. Till they cloud my eyes forever. Elmenne az Underdarkba. To make it to a mind flare colony so that when the orb erupts, one loud last song of vengeance would reverberate through the dark. Azt hogy elmenne ilyen izébe. Ilyen irrited kolóniába átváltozna minden, és akkor ott felrobbanna ott közöttük. Ahogy nem rossz ötlet. Mármint, hogy nem azt mondom, hogy ezt csinálja, de egyébként, ha mi is ilyenek lennénk, akkor lehet tényleg ez a legészszerűbb. We have come this far together and we will continue on together. That is how it will be. That is a great relief. Ilyet így elkezd, hogy elküldöd, jó van, akkor megyek, az így elindul, és így nézeget hátra. Na, még visszavonhatjuk. I thank you all. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Now, even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. No. Egész jó kis beszélgetés volt egyébként. Merre menjünk? Valaki még akar beszélgetni? Még lehet, hogy gyors körbe csekkolom itt a többieket is, érezzék a törődést. Mi újság, Wyll? The blade of frontiers at your calling. How does it feel to be a devil? You should get out of this pact. What do you think of the illicit potential the dream visitor spoke of? Now, how does it feel to be a devil? It's said that anyone who bathes in the river of blood emerges as one born anew. It's a lot like that, I imagine. I feel the weight of these horns on my head, curling upwards like a mammoth's tusks. I feel these ridges snaking down my neck. Not to mention a few bumps and prongs in unmentionable places. But I haven't seen my reflection just yet. Be my mirror. What do you see?
Én megkérdezem, hogy mit gondolunk róla. Igazándiból tudja egyébként, ha Baldur vagy ebbe a világba élnék, valami tieflingeknek párnákat terveznék, gazdagok lennénk. Quite a handsome devil, if I do say so. I freak of nature, I see the blade frontiers, no more, no less. Mondjuk ezt. Quite a handsome devil, if I do say so. I can't tell if you're being silly or serious. I'll accept the flattery either way. I suppose I'll grow used to the new me. Horns and all. The people will see a curiosity, maybe even a beast hungry for their souls. But I will slay their monsters, keep them safe, and one day they will see the blade of frontiers again. Igen, egyébként, hogyha valaki nem tudja eddig a sztoriát, ugye neki a izéje, ugye akitől kapja az erőt, ő megbízta, hogy jöjje meg Karlachot, ugye nem ölte meg Karlachot, és akkor ez lett a büntetés, hogy kapott pár szarvat. You should get out of this pact, ugye ebből a pactből jó lenne kijönni. A possibility that's kept me awake Jó sok apróval begyűjtünk most. But I don't have a clue where to start, other than play her games and play by the rules. That's the only language devils listen to. Nem olyan egyszerű dolog. Why obey her at all? What could she do that's worse than she already has? Can we just attack her the next time she pops up? Szóval ez ilyen tipik barbáros. Can't we just attack her the next time she pops up? We can have all for it, but it won't so much as chip one of her nailed claws. She'll escape to the hells, and if we succeeded, my life would be taken in exchange. My contract is very clear. I can bring Mazora no harm. She'll have to let me out of my pact willingly. Benne van a szerződés, hogy nem lehet megtámadni. We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. We can beat her if we put out worms together. I just fear what she will do to us next. We will see if it's worth it. We might need the pact after all. We can beat her if we put out worms together. We can. I'm sure of it. Még egy apró. How glad I am that you see me as more than my patron's pet. Na, ez is tök jó beszélgetés volt. Na Lae'zel. Menjünk a crashhez. Vérharc. Speak. Vagy speak. Sajnálom Lae'zel, hogy nem beszélgettünk eddig annyira. Neki is jó egyébként a sztoria, nekem úgy tetszett. These dreams linger in my memory. Do you think that strange figure will come back? Mondjuk. It is a certainty. I had assumed our parasites served a Gale elder, but I believe they serve a greater master still. Valami nagyobb Master, so a greater master, who or what could that be? Elders. Doesn't sound like something I want to encounter. The absolute is this master, I'm sure of it. Fewer dreams born of the parasite, they should be ignored. Megkérdezzük meg, a greater master, who or what could that be? A question that burns in my belly day and night. Elders and collectives abide by their own tenets. It would require a powerful creed to unite them. And now this voice, this creed, finds our own ears. If it reaches this plane, it may reach others. Have you thought about use? Hát ez nem a legjobb egyébként, meg nem akarja használni. Miért akarná? Vagy így a giteket annó rabszolgasorsba sodor, vagy rabszolgáik voltak a élitideknek, és akkor ők ezekből kitörtek úgy, hogy most nem jut eszembe, de egy ilyen istenséggel lepaktáltak, egy ilyen ördöggel, Zariel? Nem Zariel volt. Na most nem akarok túl nagy baromságot mondani, minden is kaptak sárkányokat, meg minden, és akkor ők ilyen illitid vadászok tulajdonképpen, szóval nem gondolnám, hogy ő nagyon ezt akarná használni. Megkérdezhetjük, mert szóval nem fog túl jól reagálni rá. Mark my words, this power would be no blessing, but a curse. You might as well ask me to gouge out my eyes for the promise of sight, or slice off my tongue for the promise of taste. Ja, tényleg. Consume all the gate tadpoles you wish. I'm not so craven.
Ez a többfejű sárkányistennő. Hú, volt a izébe is, azt hiszem a Love, Death and Robotsba, vagy nem Love, Death and Robots volt egy ilyen minisorozat. Abba is volt, hogy vitték a kopasz izét, Monkot, így kimenekíteni, és akkor ott is előkerült Tiamat. Persuasion, if we must bear the tadpole's burdens, we should also wear ourselves their power. Egyébként erre nem akarom meggyőzni, ő így gondolja, akkor így gondolja. Let's talk about something else. Gladly. Astarionnal beszéltünk, mi újság Karlach? Copper for your thoughts. In your expert opinion, what the best way to kill a devil? Depends on the type. Ice devils hate an inferno, but that's an easy one. Orthons love projectiles. What they don't love is getting their bombs lobbed right back in their faces. Demons, on the other hand, every demon is absolutely singular. You can't ever think you've got them typed out. Sharp instincts, sharp weapons, and a knack for improvisation. That's the only way to survive them. Anyway, what were we talking about? Ahogy igen, kicsit ilyen, Karlach kicsit ilyen mániákus. Know that those paladins are out of the way. What next on your agenda? First things first, I need to get this engine tuned up. Thing's powerful, but it's been feeling volatile ever since I Jó left állnak the ez a house. páncél. Can't be too hard to find an infernal mechanic round here, right? This isn't where I thought I would end up. Igen, most neki igazán el kéne mennie, megszerelni magát. This isn't where I thought I would end up. How about you? Funny you should ask. I was just thinking about what would have become of us without that nautiloid. I mean, I know where I'd be. Trapped in Avernus still, with the blade of frontiers on my tail. But what about you? Neki ugye az a sztoria, hogy Zarielnek volt a testűrés, akkor ott volt lent a pokolba, ugye mivel elrabolták az elitidek, így kikerült, és akkor úgymond megmenekült, és neki a mellkasába egy ilyen mechanikus szív van, hogy folyamatosan lángol, és így után meg fogja ölni. És ő meg ebből szeretnék kigyógyulni elsősorban. This is all there has ever been. I remember only snippets of red. I think my home is somewhere in Baldur's Gate. Perhaps I will find something to belong to there. I know so little of this world that I have forgotten. There is much to see. You know, I can't remember anything before the Nautilus, and I don't know if I want to. Nem értem egyébként ezt az egyes. This is all there has ever been. I remember only snippet of red. Nem mondjuk ezt. It'll come back to you. Maybe you'll recognize something we pass, or Vagy ilyen ezért vannak, mert ugye egy dark urge-ök vagyunk, ilyen emlékezett kiesésünk van. we've got a long road ahead of us. I hope we find you some answers along the way. Az jó lenne egyébként, tényleg. Csak kiderül majd valami. Shadowheart? Mi újság? Akkor vegyük ezt ki. Sir Gale's been walking around this whole time with some sort of magic bomb in his chest.